Tudományos és fantasztikus élményekre vágysz? Akkor csatold az öveket és légy be hozzánk a Parallaxisba! Üdvözlünk a Parallaxis univerzumban! Jó reggelt kívánok, ez itt valóban a Tilos Rádió, a 90,3 MHz-es frekvencia modulált sávon, benne pedig a Szokolébresztő című műsor, vagyis az űrös műsor. Az én nevem Dr. MZ Perix, azaz Vince Miklós, ezen az érdekes, izgalmas híreket rejtő mai reggelen. Szeretettel köszöntöm itt a hallgatóságot. Ugye annak tiszteletére, hát micsoda, ajánlottam ezt a műsort, hogy bizony átmenetileg mintegy két hónapon keresztül jelenleg a Földnek úgymond nem egy, hanem kettő holdja van, és ezek mind, tehát nem a rengeteg több százezernyire rúgó most már az emberek által oda fölpakolt, részben funkcionáló, többnyire azonban szemetet képező mesterséges holdakról beszélgetek, hanem nagyon nem, a százezret meg nem értük el, ilyen tízezres nagyságrendben vannak fönt olyan holdak, amelyek mesterséges holdak, ezek többnyire, de nem kizárólag alacsony föld körüli pályán keringedek, néhány száz kilométer magasan, de nem róluk beszélek, hanem egy teljesen természetes, tisztességes kisbolygóról, ami érdekes módon átmenetileg, mondjuk, hogy éppen tegnap, hát igen, tegnaptól kezdve tekinthető úgy, hogy benne van a Földnek az úgynevezett Hill gömbjében, Hill szférájában, ami nagyjából mint egy másfél kilométerre nyúlik ki, és ami ezen belül van, azt lényegében úgy tekinthetjük, hogy annak a mozgására elsődlegesen a Föld gravitációja gyakorol hatást. Tehát itt egy olyan, mint egy, a becslések szerint olyan 11 méteres nagyságú, átmérő hosszúságú kisbolygóról beszélünk, ami átmenetileg ide kóvágott a Föld körüli térségben, nem fog ránk pottyanni. Ugye jelen pillanatban éppen elérte ezt a bizonyos másfél kilométeres távolságot, másfél millió kilométeres távolság körülit értéket, ami tényleg azt jelzi, hogy bár a nap körül kering, és nem a Föld körül elsősorban, de olyan közel kerül a Földhöz, hogy itt már a Föld gravitációja jobban hat a mozgására, mint bármilyen más testnek a gravitációja. Hát nagyjából ezt jelöli ki ez a Hill Sphere, ami egy érdekes, hát az a neve, hogy gömb, de ez természetesen nem igazából így van, hanem egy érdekesebb alakú tartomány, és hát ő tesz itt egy tiszteletkört a Föld körül, úgymond így áthurkolva körbe repüli a Földet, majd pedig halad tovább, ezért van az, hogy igazából november 25-e után ő már elhagyja ezt a tartományt, és ezt a viselkedést, és folytatja a naphoz kötött keringését. Ennek az ő becsületes neve, az hát egyelőre nem is igazából egy név, hanem csak egy szám. Az a neve, hogy 2024 PT5. Ilyen ideiglenes jelöléseket kapnak a kisbolygók a felfedezésük után, aztán idővel, amikor már a Nemzetközi Csillagászati Unió ezeket szépen bekatalogizálja, akkor kapnak majd ezek egy nem így kinéző, hanem egy számokból álló, csupán számokból álló sorszámot, és esetenként nevet is idővel. Ugye itt a műsorban is már több olyan embert láthatunk vendégül, akiről kisbolygó van elnevezve, például műsorunk állandó szakértőjéről, Pál Andrisról is van elnevezve egy kisbolygó, szóval ezek idővel ezek szépen neveket is szoktak kapni, de azelőtt sorszámot, egy tisztességes sorszámot, és amíg nem kapnak sorszámot, addig ezzel az átmeneti jelöléssel működnek, aminek az első négy száma az persze az évszám, amikor fölfedezték, ami azt mutatja, hogy ezt bizony idén fedezték fel, nem is olyan rég, augusztus 7-én, ráadásul egy automata távcsővel, ez az Atlas nevű kollaborációnak az egyik távcsőve. Az Atlas, hogy megszokhatták már a szokolébresztő hallgatók, természetesen egy rövidítés, az Asteroid Terrestrial Impact Last Alert System, vagyis, hogy az aszteroida földi becsapódásnak az, hát nem first alert, hanem last alert, tehát az utolsó figyelmeztetési rendszer, ami arra mutat, hogy ez bizony tényleg azt célozza,
hogy a Földre potenciálisan veszélyes, kisebb-nagyobb méretű űrbeli köveket, vagy vasdarabokat, tehát ilyen meteoroidokat, vagy akár aszteroidákat detektáljanak. De ez nem first alert, tehát nem az a feladat, hogy minél messzebb felfedezzék, ugye, hogy legyen idő védekezni. Persze ez is előfordulhat esetenként, de itt tényleg igazából ez már az, amikor automata távcsövekkel nézik, és hogy hát ha még lehessen valami kármentést csinálni, hogyha mondjuk kiderül, hogy egy 11 méteres, mondjuk mint ez, egy ilyen aszteroida éppen a Föld felé tart, és annak például kiszámolható, hogy melyik régiójára pottyanna rá, akkor azért az ott nem fog egy kihalás szintű eseményt előidézni, de egy várost például nagyon csúnyán odaverhet egy ilyen, úgyhogy például akkor lehetővé tenni például a kitelepítéseket és ilyesmiket. Szóval ezek nagyon fontos dolgok, hogy ezeket az úgynevezett földsúroló kisbolygókat folyamatosan monitorozzák, és erre épült ez az automata távcsőrendszer, aminek az első és központi régiója, vagy egysége az ugye a Hawaii szigeteken van, Haleakala, ha jól tudom, obszervatórium, és akkor persze van még egy másik Hawaii-on, még ezen kívül a Mauna Loa-n, és van egy Dél-Afrikában is, sőt, Chilében is van, tehát ez egy olyan hálózat, hogy elméletileg az égboltnak szinte minden részére rálátnak egy adott pillanatban, hát azért ez így ebben a formában nem teljesen igaz, de mondjuk a déli félteke, például a Chile és a dél-afrikai mérőállomás által elég jól le van fedve, és ez az utóbbi, a dél-afrikai mérőállomás, még egyszer automata távcső, tehát magától működik, és magától veszi észre azt is, hogyha valami a háttércsillagokhoz képest gyanúsan mozog. És így fedezték fel ezt a valamit. Na most ugye ezek érdekesek, ezek a Földhöz kötött pályák, erről gondoltam, hogy itt az ideje egy kicsit beszélni. Szóval, hogy ugye persze azt tudjuk, hogy a Föld kering a nap körül, a napföld távolság az mintegy 150 millió kilométer átlagosan, és ugye egy év alatt tesz meg a Föld egy kört. Ugye, na most, hogyha elképzeljük, hogy ebben a napföld rendszerben mozgó akármilyen kis űrtörmelékekre, akár aszteroidákra milyen erők hatnak. Most egy pillanatra tekintsünk el az összes többi bolygóról, és most az ő gravitációs hatásoktól, és tényleg csak fókuszáljunk a Nap és a Föld rendszerre. Hát érezhetjük, hogy mondjuk csak ez a két test lenne, és valahogy fixen tartanánk a távolságokat az űrben, van egy nagy Nap, és van egy kicsi Föld, egymástól 150 millió kilométerre, akkor valahol útközben, például azt könnyen elképzelhetjük, hogy kell lenni egy olyan pontnak, amit az egyik test ugyanak a messzebb levő, a nagyobb, ám de messzebb levő, és ezért a gravitációs vonzás a távolságnak a négyzetével csökken, ezért a messzebb levő, de nagyobb Nap ugyanakkora erővel húzza, mint a közelebb levő, de kisebb Föld. És valóban ennek az elképzeléséhez igazából első körben nem is kell feltételeznünk, hogy az egyik kering a másik körül, valóban van ilyen pont. Na most ehhez még hozzájön az, hogy mivel egy forgórendszerről beszélünk, ezért ez a pont, ami a Nap és a Földet összekötő vonal között van, ezen tényleg van egy ilyen egyensúlyi távolság, de az nem pont ott van, ahol a gravitációs erők kiegyenlítik egymást, hiszen ugye mivel egy forgórendszerről beszélünk, ezért hát van ottan még, ugye a forgórendszerből tekintve van ottan centrifugális erő is, ami a keringésből fakad, hát ugyanúgy, hogy a ruha kimegy a forgódob szélére a mosógépben, ugyanúgy, vagy éppen a képzeletbeli Stanley Kubrick-féle nagy kocsikerék forgó űrállomásnak a külső peremén sétálgatnak az űrhajósok az űrben, mesterséges gravitáció, na ugye természetesen ugyanúgy a nap körül keringő dolgokra is hat egy ilyen centrifugális erő. Na már most, a nap gravitációja húzza befelé például ezt a bogyókát, és a Föld gravitációja kifelé, és még a centrifugális erője is kifelé mutat. Na ez, ennek a három erőnek az egyensúlya határozza meg ebben a forgórendszerben, hogy hol van az a pont a Nap és a Föld között, ahol egyensúlyban van valami. Ezt hívják az L1-es librációs pontnak, ahova előszeretettel pakolnak olyan űrszondákat, amik a napot figyelik, de fontos, hogy folyamatosan a Földdel kommunikáljanak, hiszen ez tök jó, hiszen ezek mindig rajta van.
van a napföld egyenesen. Tehát ez a földdel együtt kering, annak ellenére, hogy a földhöz képest közelebb kering a naphoz, hiszen a földtől 1,5 millió kilométerre beljebb van, mint a nap, de érdekes módon éppen emiatt, hogy lényegében ez egy ilyen egyensúlyi helyzet, ami a három erőnek az egyensúlyán épül, ugyanúgy a földdel együtt, tehát ugyanúgy egy év alatt kerüli meg például a napot. Tehát ez egy példa egy földhöz kötött pályára, és mondom, ebben például űrszondákat találunk. Azt is észre kell vennünk amúgy, hogy ez egy olyan egyensúlyi helyzet, ami amúgy instabil az egyik irányba. Tehát, hogyha egy picit a nap felé ellöki valami azt a kis űrszondát, vagy akár kődarabot, amit oda beteszünk, az a nap felé kezd el menni. Kicsit a föld felé ellökjük, akkor a föld felé kezd el menni. Tehát ő magától egy egyensúlyi helyzet, igen, de egy instabil egyensúlyi helyzet, tehát kicsit olyan, mint az nem a hegyére, de hát mondjuk a keskenyebb végére állított ceruza, ugye? Tehát ceruza, amit felállítunk. Tehát, hogy vagy valami ilyesmi. Tehát nem véletlen, hogy ezek az űrszondák folyamatos ilyen korrekciót igényelnek. Na most, arra is rájöhetünk, hogy nem ez az egyetlen ilyen pont ebben a forgórendszerben. Hiszen van a napföld egyenesen túl, hogyha meghosszabbítjuk a napot, a földdel összekötő egyenest kifelé, a nappal ellentétes irányba, hát ott is találunk olyan helyet, ahol a három erő egyensúlyban tud lenni. Ott ugye a nap és a föld ugyanarra húzza a szerencsétlen, de mivel kijebb van, ezért a centrifugális erő az nagyobb, az meg kifelé húzza. Tehát ott a kifelé mutató, a naprendszerből kifelé mutató centrifugális erő, és a naprendszerbe befelé mutató összeadódó gravitációs ereje a földnek meg a napnak, az húzza befelé. És ezért érdekes, hogy ott is van egy teljesen fura, nem? A napföldrendszernek nem csak a nap és a föld között van ilyen egyensúlyi pontja, hanem a földtől távolabb is. És az meg a másik irányba 1,5 millió kilométer, azt meg azok a csillagászok szeretik, akik pont nem a napra akarnak nézni, hanem pont a nappal ellentétes irányba, és mégis szeretnének folyamatosan a földdel kommunikálni. Hát nem véletlen, hogy ott van például a James Webb űrtávcső is, és még egy csomó ilyen űrcsillagászati eszköz, ebben az L2 Lagrange nevű francia nagy fizikus, meg mindenféle polihisztorról vannak elnevezve ezek az egyensúlyi pontok. Hát igen, szóval, hogy a Lagrange 2 pontban is van egy csomó cucc. Ez is instabil, tehát ez is olyan, hogyha akár a föld és a nap felé elmozdítjuk a bigyót, vagy akár kifelé, azonnan el fog menni. Tehát ott is bizony hajtóanyagba kerül ott tartani például a James Webb-et ebben az irányban. Na jó, éppen emiatt, mert ezek instabil helyek, ezért hogyha oda bekódorog egy aszteroida, az nem marad ott, hanem onnan kipöckölődik. Viszont az a vicc az egészben, hogy vannak ugyanakkor még ezen kívül is egyensúlyi helyek. Mert ez a három erő, még egyszer a napnak, a földnek a gravitációs vonzása és a centrifugális erő, ami kifele mutat, ez további helyeken is tud egyensúlyi helyzetet teremteni, és most csodák csodájára, ez tényleg elsőre teljesen döbbenetes, hogy ez így van, de tényleg így van, kijön a matek, hogy az úgy helyezkedik el, hogy veszünk egyenlő oldalú háromszöget, aminek az egyik csúcsában a nap van, a másik csúcsában a föld, és a harmadik csúcsába lehet betenni, tehát a föld keringési síkjában, de a földhöz és a naphoz képest ugye 60 fokban, a föld pályáján, de a földet, földtől épp egy napföld távolságnyira odébb, van egy ilyen egyensúlyi pont, sőt, mivel szimmetria van, ezért nem is egy, hanem kettő. Ezek a Lagrange 4 és 5 nevű ilyen librációs pontok, és ezekben az a csodálatos, hogy ezek viszont stabilak. Tehát, hogyha oda valaki betesz egy kődarabot, vagy oda bekóvályog egy aszteroida, oda bekóvályog egy ilyen a kisbolygó, vagy meteoroid, vagy valami ilyesmi, és megpöckölődik, az ott stabilan ott marad, tehát körülbelül úgy tud keringeni ezek közül a láthatatlan pontok körül, mint hogyha valami égitest körül keringene. Ez egészen érdekes. És persze, ők is rajta vannak ezen a napföldrendszerhez rögzített izén, ez azt jelenti, hogy az ő napkörüli keringési idejük is ugyanúgy egy év, mint a földé. Viszont a földhöz képest, ezek még egyszer, ezek egyik 60 fokkal megelőzi a Földet, a másik meg 60 fokkal le van maradva a Földhöz képest. Ugye ezeket az ide befogott kisbolygókat, amik valahogy oda keveredtek, és mivel hogy ez egy stabil egyensúlyi helyzet, ezért ott is tudnak maradni, ezekre mondjuk, hogy Földhöz kötött pályán keringenek, és ugye ezen L4 és L5 pontok között félúton ugye ott van a Föld. És akkor erre szokták mondani, hogy itt lényegében van egy lópatkó alakú tartomány, ami egyrészt
lehetővé tesz olyan keringést, hogy valaki elindul az L4-ből, tehát az egyik ilyen pontból, de véletlenül elkavirnyál egészen a földig, akkor ott meg tovább tud menni, és átmegy a lópatkónak a másik ágába, ami már az L5-nek a vonzási tartománya. Hát az a szép egyébként, hogy ezt így rádióban elmondani korán reggel, ez kicsit nehéz. Szépen rajz. Majd, ha lesz szerdán kísérő cikk, ugye a szokott helyen, a szokolébresztő.hu-n, akkor persze majd lesz hozzá ábra is, ami rögtön láthatóvá teszi ezt az egészet. Addig, hát azt ajánlom, hogy valaki, hogyha éppen Google előtt ül, akkor írja be, hogy Lagrange, vagy Lagrangian points, Lagrange pontok, és akkor rögtön meglátjuk ezeket. Na és az a vicc, hogy elképzelhető olyan pálya, hogy valamelyik ilyen kis ilyen kődarab, az az egyik ilyen Lagrange ponthoz van kötve, és aztán elkavirnyál a földhöz, és a föld körül átlendül, de nem megy ki a naprendszerből, vagy ilyesmi, vagy hát a főleg hatonnan nem is tudna, de mondjuk nem lendül el egy nagyon másmilyen nap körüli pályára, hanem átmegy ennek a lópatkónak a másik ágába, ami már az L5-nek, a másik stabil fixpontnak a vonzástere. És most ez a kisbolygó, ez pont ezt csinálja, hogy az ennek a lópatkó alakú lényegében stabil tartománynak, aminek a kellős közepén, vagyis hát a patkó ívnek a közepén, tehát a patkó szimmetria tengelyén, de a patkón rajta, ott van a föld, szépen csinál egy kurflit a föld körül, és utána megy tovább. De mindvégig rajta marad ezen a földhöz kötött pályán, de azért van nekünk most jogunk ezt átmenetileg a föld holdjának tekinteni, nem azért, mert földhöz kötött a pályája, mert elég sok ilyen kis bolygót ismerünk már, hanem azért, mert most tényleg úgymond lokálisan egy ilyen picit zárt pályán megkerüli a Földet, ami hát bizony, hát úgy mondhatjuk, hogy egy nagyon matekos, ha kedvére azt mondhatjuk, hogy egy egynél kisebb excentricitású pályát ottan leír lokálisan a Földtől nézve, tehát repül. És a Földhöz legközelebbi távolsága egyébként az nem most van, az a legviccesebb az egészben, hanem pont a felfedezésekor volt, tehát akkor alig kétszer, sőt kevesebb, hogy mondjam, igen, kevesebb, mint kétszer volt messzebb, mint a Hold. Tehát olyan 567 ezer kilométerre volt akkor a Földtől. Szóval itt van most ez az átrepülés, és hát nagyon érdekes, és aztán novembertől kezdve meg már nem áll fönt ez a dolog, hogy ennyire közel és zárt pályán mozog a föld körül, mert akkor már megy tovább a másik, úgyhogy ott akkor elveszítjük ezt a kis kísérőnket. De az a vicc, hogy persze nem ez volt az első ilyen eset, sok ilyen van. Hát először 2006-ban fedeztek fel ilyesmit, de aztán volt még egy érdekesség, ami 2002-ben is felfedeztek valami hasonló földhöz kötött pályán keringő ízét, ami azt az érdekességet tudta, hogy néhány talán azt hiszem, hogy 20 évente, vagy valahogy így kerül ilyen közel a földhöz, tehát ez is olyan földhöz kötött pályán van, hogy néha elkavirnyál eddig, aztán megy vissza, az nem lendült át a másik ágába ennek a lópatkónak, de az a J002E3 nevű érdekesség, amiről aztán utóbb kiderült, hogy az nem más, mint az Apollo 12 Szaturnöttjének a harmadik fokozata, ami hát elindította 1969-ben az űrhajósokat a Hold felé, majd egy ilyen elvadult napkörüli pályára állt, ami azonban néhány évtizedenként újra közel hozza a Földhöz, és amiből rájöttek, hogy ez valószínűleg az, hogy egyrészt persze visszaszámolták, hogy mikor volt a legutóbbi, meg illetve az előtti Föld közelség, és hát kiderült, hogy az pont egybevág a start dátummal, meg megnézték a színképét, és olyan titánium-oxid vonalakat láttak a spektrumban, amiket pontosan indokol az a fehér festék, amivel a Szaturnot rakétákat befestették, és hát így jöttek rá, hogy hát akkor ez bizony alig, hanem egy rakétafokozat, tehát már többször jártak így, de ennek ellenére igazolt természetes holdak is csináltak ilyeneket, ugye egy rejtélyes, ilyen szintén földhöz kötötten keringő és nagyjából 20 évenként a Földet megközelítő érdekesség az 1991 VG, ami az egyik első ilyen volt, amit felfedeztek. Az nem keringett ugye a Föld körül, de tényleg ugyanilyen Földhöz kötött pálya, hogy néha megközelíti a Földet, aztán eltávolodik, és akkor évtizedekig nem látjuk, aztán megint jön. És olyan furcsa volt ez a pálya, hogy persze
felmerült az is, hogy hát nehogy Isten, ez itt valami földön kívüli űrszonda, mert hát azért az a pálya az nagyon sokáig, tehát sok tízezer évig nem tud stabil lenni, mert előbb-utóbb a Jupiter, meg a többi nagyobb gravitációval rendelkező bolygó azért ezeket itt szépen kipiszkálgatja, ám ezekről a helyekről, a gravitációs vonzással, amiről jótékonyan azt mondtam a diskurzus, a traktátus elején, hogy ezt jól elhanyagoljuk, de valójában nem lehet őket elhanyagolni, és ezért valójában nem tudnak ezek végtelen sokáig itt maradni ilyen földhöz kötött pályán, mert a Jupiter meg a Szaturnusz szépen szétrolkodja a pályájukat, és elmennek. Ezért aztán például, amikor az 1991 végét, értemszerűen 1991-ben felfedezte Jim Scotti, akkor ez egy nagyon újszerű dolog volt, és persze kiszámolták akkor, hogy hát ez nem lehet egy stabil pálya, tényleg hát ez néhány tízezer évnél tovább biztos nem tudott maradni. És hát akkor felmerült a kérdés, hogy oké, de akkor hogyan jutottak oda? Milyen természetes folyamat juttatja ezeket oda, hiszen naprendszeri léptékben a néhány tízezer év az semmi. Ugye a naprendszerben a nagy bolygók már jó 4,5 milliárd éve ott vannak ahol. Tehát tényleg az a 10 000 év, vagy 100 000 is akár, az semmiség. És akkor persze kérdés, hogy hogyan juthatott oda be. És hát jogosan fölmerült a kérdés, meg hogy a méretre is olyan néhány 10 méteres dolognak satszolták ezt, amikor először találtak ilyesmit, ugye mostan is ilyen. És persze akkor gondolták, hogy aha, akkor itt van az, hogy a földön kívüliek küldtek egy űrszondát, ami direkt olyan pályán van, hogy mit tudom én, 20 évenként ránézel a földre közelről, de aztán eltávolodik, hogy ne legyen nagyon feltűnő. Tehát végül is nem is egy rossz ötlet. Egyébként ezeket az égitesteket érdemes lenne közelről is meglátogatni. Hát persze most már egyre több ilyen aszteroidához küldenek küldetéseket, most is van ilyesmi, úgyhogy majd meglátjuk, hogy miket találnak arra felé. Érdekes minden esetre, de hát ez nem a mostani adás témája, de hát ennyi minden esetre egy érdekesség voltam, hogy már érdekes, hogy a 19. századtól kezdve fölmerült az, hogy a Földnek esetleg lehetne egy nagyon pici második holdja. Úgy látszik, hogy erre van igény, annak ellenére, hogy a Vénusznak 0 holdja van, a Földnek 1, a Marsnak 2, a Mars és a Jupiter között láthatóan hiányzik egy bolygó, mert ottan az aszteroida öv van, tehát ott nagyobb a hely, mint aminek illene lenni, és akkor a régiek úgy gondolták, hogy az aszteroida öv az egy régi bolygónak a maradványa, annak lehetett volna 3 holdja, és akkor a Jupiternek van 4 nagy holdja. És akkor szépen beillett a sor, és sokat gondolkoztak rajta, hogy hát ennek itt mi a jelentősége ennek a számsornak. Persze, ma már tudjuk, hogy a Jupiternek amúgy sokkal több holdja van. Nem 4, de 4 volt annyira nagy, hogy azt már 17. században Galilei észrevette. Mindenesetre érdekes volt, hogy így úgy tűnik, hogy egyesével nő a holdak száma, ahogy megyünk kifelé. Még egyszer az aszteroida, látszik, hiányzik egy bolygó, de amúgy pont ott kimarad a 3, de aztán a Jupiternek ott volt a 4, tehát ez itt teljesen jól. Úgy tűnt, hogy stimmel ez a gondolatmenet. Szóval ezen is sokat filozofáltak, és ugyanakkor persze felvetődött már 19. században, hogy amúgy lehet, hogy a Földnek van egy másik pici holdja. Annyira, hogy még Verne, Jules Verne is írja az Utazás a Holdba című regényben, hogy mennek a hold felé az ágyugolyóba az utasok, és akkor hús, elmegy mellettük egy izé, hát ez mi volt? És akkor megfejtik, hogy hát a XY már kitalálta, hogy alig, ha nem ez a Földnek egy második holdja, és olyan pici, hogy nem szoktuk látni, de amúgy ez itt van. Hát most éppen tényleg itt van. De aztán tovább áll novemberben, úgyhogy addig élvezzük ki ezt a tudatot, hogy most átmenetileg úgy tűnik, hogy bizonyos értelemben 2 ilyen természetes kísérője van a Földnek, a megszokott gyönyörű holdunkon kívül még egy ilyen picike, csekély, ám de nem teljesen jelentéktelen kis bigyó, a 2025 PT5, ami még egyszer, hát mintegy a becslések szerint, ez persze néhány méteres, mondjuk így, 10 méter körüli méretűre satszolt kis valami. Na jó, hát ezt akartam elmondani, és most át is váltanék adásunk második témájához, ugye, ami a múltkori témának a folytatása, és ehhez van egy beszélgetésem, amit előre rögzítettem, a jelenleg külföldön tartózkodó Detre Őrs Hunorral, akiről mindjárt megtudunk ezt-azt, amit még eddig nem tudtunk, hogy ő is szügyig van a Kenszedben, ami ugye egy középiskolásokat célzó diákverseny, amiről 2 héttel ezelőtt is beszéltünk. Fontos még hozzátenni, hogy a Detre Őrs által kezdeményezett teljesen alulról jövő, tehát nem valami cégek vagy állam vagy ilyesmi által finanszírozott, hanem
hanem majd tényleg alulról építkező társadalmi kezdeményezés, ami tényleg a oktatási célú, nagyon érdekes. Jelenleg a Highlights of Hungary nevű szavazásos versenyben, aminek holnap indul a szavazása, tehát október 1-től lehet rá szavazni, az valami olyasmi, hogy tényleg a közönség szavazatok alapján lehet ilyen kezdeményezéseket díjazni, és akkor nekik az jó lesz. Szóval a Highlights of Hungary-be is lehet majd a Kensett Lab-ről érdeklődni, de hogy mi is ez a Kensett Lab, azt mindjárt meghallgatjuk Detre Őrs tolmácsolásával, akivel tegnap előtt, vagy mikor vettük fel ezt a remek beszélgetést. Nagy örömünkre itt van ismét velünk Detre Őrs Hunor, aki már sokszor járt a műsorban. Eredetileg még amikor először jártál nálunk, akkor éppen a James Webb űrtávcső felbocsátására készülődtünk, utána többször jöttél már, beszéltél arról, hogy mi minden történt azóta, és már megszólaltattunk például tavaly a Kensett témában is, amikor éppen egy Kensett napon jártunk, azt hiszem, hogy a Szinnyei Merse gimnáziumban, ha jól emlékszem, viszont most, ahogy a hallgatók már tudják, két héttel ezelőttről ismét van Kensett verseny, erről beszélgettünk múltkor a Magyar Asztronautikai Társaság főtitkár helyettesével, Székely Anna Krisztinával, illetve Pál Andris állandó szakértőnkkel, aki abban benne van a zsűriben. Aki nem tudja, mi az a Kensett, hát azt most már mindjárt egy picit átvesszük Őrssel is, de már akkor is szóba került a neved, illetve egy új kezdeményezés neve, ami szorosan kötődik ehhez a Kensett versenyhez, melynek neve Kensett Lab, vagyis Kensett Labor, és hát erről érdeklődnék, hogy légy szíves, meséld el, hogy mi ez az egész, hogy alakult ki, illetve honnan jött az ötlet, mi a cél, és hát hogy lesz ebből egy új űrkutató generáció Magyarországon. Üdvözlök én is mindenkit! Hát igen, tehát a Kensett versenyt már több éve igen sikeresen a Magyar Asztronautikai Társaság szervezi, ez a SRO program keretében, és igen, két héttel ezelőtt itt volt Székely Anna Krisztina, a főszervező ennek a versenynek, és hát ez a Kensett Lab laborhálózat idén dedikáltan ezt a versenyt segíti, de későbbiekben persze sok más versenynek vagy képzésnek is majd otthon tudunk ezzel adni. Az alapötlet nagyon sok minden történt, mióta utoljára beszélgettünk erről. Az alapötlet az volt már múlt évben, hogy ezt valójában önkéntesek szervezik ezt a versenyt Magyarországon, a MANT keretében, és az alapötlet az volt, hogy ezt ne csak hobbiból tegyük, és a másik, amin elkezdtem gondolkozni, hogy mit tudnék én ehhez hozzáadni, hát én a laborokban vagyok otthon, a Max Planck intézetben és a James Webb, meg a Román űrteleszkópnál is azokat a feladatokat szerettem a legjobban, ahol laborban lehetek, és itt jött ez az ötlet, hogy akkor mi lenne, hogyha otthon teremtenénk ennek a versenynek, azaz úgy lehet mondani azt, hogy minden egyes versenycsapat közelében lehetne esetleg egy olyan helyszín, ahova ők el tudnak menni, és minden segítséget, vagy minden infrastruktúrát, eszközt meg tudnak kapni. Hát ez az alapötlet. Na most ugye, igen, itt középiskolás diákokról beszélünk, ugye, mert őket célozza ez a verseny, akik ugye összeszerelnek itt a verseny keretében egy 3 decis, vagy hát 1/3 literes üdítős doboznyi kis tucba egy, hát úgy szoktuk mondani, hogy majdnem műholdat, vagy te úgy szoktad mondani, hogy űreszköz szimulációt, de ez a kettő, ez ugyanazt fedi, ugye, és a végén ezek szépen a BMS Suborbitals csapat rakétáin fölrepülnek 1 kilométer magasra, na de hát addig ugye sok fejleszteni való van, mindenféle eszköz kell itt a népeknek, hogy lehet egy ilyen laborhálózatot a semmiből kialakítani? Hol találtok és hogy szerveztétek be ezeket a laborokat, hogy szinte, ami még, ahogy mondtad is, néhány hónapja beszélgettünk, de azóta sok minden történt. Hogy alakult ki a semmiből egy laborhálózat, és mit tudnak csinálni ezekben a laborokban a gyerekek? A laborhálózat, valójában az utóbbi fél évben én már meglévő lehetőségeket és meglévő infrastruktúrákat gyűjtöttem egy kalap alá,
És tehát az alapötlet az az, hogy egyetemeken is, és cégeknél is nagyon sok olyan helyszín van, ahol lényegében már ott van egy 3D nyomtató, meg egy forrasztópálka, meg van már egy olyan kisebb csoport, aki hasonló dolgokat csinál. Hát milyen jó lenne, hogyha nem csak mondjuk, hogyha egy cégről beszélünk, a cégnek a dolgozói tudnák ezt használni, hanem beengednének oda mást is. De ugyanez a helyzet mondjuk egy egyetemmel, hogy mi lenne, hogyha az egyetem ezeket a már meglevő dolgokat föl tudná ajánlani segítségképpen. Na, de hát hol jön itt az, hogy mi a motivációja mondjuk egy egyetemnek? Nagyon egyszerű, és ugyanez a cégnél is. Azért volt az egész sikeres, mert valaki elkezd ilyet, mi kell ehhez, források, hogy lehetőségeket vásároljunk rajta. Valójában a pénzen mindig lehetőségeket vásárolunk. Hogyha már ott van a lehetőség, akkor viszont ezt nem kell megvenni. És mondjuk egy céget megkérünk arra, hogy biztosítson egy ilyen helyszínt, sokkal jobb ötlet, mint az, hogy azt kérjük, hogy nem tudom, adjon 1 millió forintot, és majd később majd egy gyereket majd talán fog kapni, aki ebben a programban benne lehetett, és nem. Ennél sokkal jobb ötlet az, hogy mi a lehető legjobb, legmotiváltabb gyerekeket visszük annak a cégnek vagy egyetemnek a helyszínére. Tehát közvetlenül egy win-win helyzet alakul ki, így ezt rögtön nagyon-nagyon sok egyetem, most már 14 egyetem, 18 helyszíne, 18 karja, és közel 200 cég is észrevette ebben adódó lehetőségeket. Tehát ténylegesen ezek a nagyon-nagyon motivált gyerekek ott tudják kialakítani a szociális kapcsolataikat. Hát és persze, hogyha nagyon megtetszik nekik ez a hely, akkor még az is lehet, hogy oda fognak menni dolgozni, vagy oda fognak menni hallgatóként az egyetemre. Igen, az egyetem esetében ez úgy kb. Látszik is, mert ugye ezek a srácok, fiúk, lányok 1-2 éven belül egyetemisták lesznek, és hát hogyha mondjuk azt mondjuk, hogy egy egyetemi alapképzés az 3 éves, akkor azt is mondhatjuk, hogy 4-5 éven belül megjelennek a munkaerőpiacon, és simán lehet, hogy tényleg éppen az fog eszükbe jutni, hogy hol is voltak ők annak idején Kenszert lebezni. Itt az a fontos az, hogy ott rögtön kapcsolatokat tudnak teremteni azokkal, akik segítenek nekik. És hát tudod, hogyha valakit már ismersz, akkor természetes az, hogy vonzódsz arra felé, és rögtön ő fog eszedbe jutni, hogyha esetleg munkát keresel. És azt is elhangzott már a 2 héttel ezelőtti adásban is, hogy nem csak Magyarországon, hanem határon túl is van jelentkező erre. Kolozsvárt emlegetted talán. Csíkszeredát, tehát igen. Erdélyben kapásból 2. Két egyetem. Ezek egyetemek, ugye? Igen, igen, igen. És összesen végül is hány helyszín van már, vagy van, ami még függőben van, vagy hogyan működik ez? Ez az év, ez egy ilyen kísérleti év, mondjuk úgy, tehát itt fél év alatt hihetetlen az, hogy mennyit fejlődött ez az egész kezdeményezés. Nagyon-nagyon örülünk az, hogy ezek az egyetemek, ezek a cégek jelezték azt, hogy ők ebben benne vannak. Most már közel 1 tucatnyi jelezte azt, hogy ők teljesen készen állnak a gyerekek fogadására. Most ebben az évben úgy néz ki az, hogy minden egyes héten mondjuk 2-3 cég és 1-2 egyetem jelzi majd azt, hogy ők is készen állnak. Itt még nagyon-nagyon sok egyeztetés van, amíg tényleg hivatalosan tudja fogadni egy-egy helyszín. A lényeg az, hogy az akarat megvan ezeknél a cégeknél, sőt, mondom, nagyon sok cégnél, egyetemnél a helyszín is teljesen készen áll, és mondjuk egy végső bólintásra várunk egy döntéshozóról. De ami még lényegesebb, az, hogy azok az emberek ott vannak, tehát én nem, egy, nem a rektort, vagy nem a dékánt kerestem meg mondjuk egy egyetemnél direktben, mert hogyha itt tettem volna, akkor ő kiválaszt egy tanárt, hogy gyere, eddig is el voltál havazva, hát adok még neked munkát. Nagyon fontos az, hogy ez az egész verseny, ez a motivációról szól. Azért, mert a motiváció az, ami később tudásra alakul. Tehát motivált embert kell elsősorban találni,
aki fog foglalkozni ezekkel a gyerekekkel. És később kerestük meg a döntéshozót, cégeknél mondjuk a cégfőnököt, vagy a egyetemeknél a dékánt, rektort, az, hogy ezt engedélyezze. Tehát ahogy ezt szokták mondani, ez, hogy ez egy alulról kezdeményezett társadalmi összefogás ez a program, de hát mondom, természetesen szükség van végén egy hivatalos bólintásra. Ezek szépen lassan fognak jönni így az év folyamán. Na de akkor a bólintáson kívül ezek a segítők igazából tényleg teljesen non-profit csinálja ezt mindenki, ugye? Ezt én jól gondolom. Ez így van. Itt a közös cél az gyakorlatilag a gyerekeknek a motiválása. Egyébként ez egyre nehezebb, és ez egy világ tendencia. Viszont, ami nagyszerű, tehát miért az űrkutatás? Az űrkutatás az egy nagyszerű eszköz, hogy a gyerekek kíváncsiságát fölkeltsük. Az űrkutatás nagyon-nagyon sok gyereknek, nagyon-nagyon széles körnek nagyon-nagyon vonzó, és van egy második nagy előnye, az, hogy az űrkutatás az nagyon-nagyon interdisziplináris. Tehát nagyon-nagyon sok tudományterület, mérnöki tudományok, matematika, technológia, nagyon-nagyon sok féle tudás kell ahhoz, hogy ebben jól tudjanak teljesíteni, és tehát a verseny során ezek mindegyikébe belássák magukat. Miért jó ez? Azért, mert hogyha már megfogtuk őket, egy, amit mondtam, az, hogy nagyon-nagyon széles kört lehet megfogni, és ez a széles kör nagyon-nagyon sok irányba tud menni később. Igen, múltkor is elhangzott, hogy ahhoz, hogy az interdisziplinaritásra visszakanyarodva, hogy azért zseniális dolog az űrtevékenység, mint oktatási valami, oktatási mézes madzag, úgy tetszik, mert tényleg olyanok is tudnak csatlakozni például akár már a Kenset programba, akik például még csak akár nem is feltétlenül annyira reál beállítottságúak, mert például az is egy fontos része a magának a versenynek is, hogy hogyan kell mondjuk brandingelni ezt a dolgot, hogyan kell előadni azt, hogy mit csináltak, hogyan kell összeszervezni egy csapat munkáját, és persze ott vannak persze ezek a mérnöki feladatok, amikben nagyon sokat segítenek ezek a laborok, gondolom. Ami azonban teljesen új elem, és szerintem, és javíts ki, ha tévedek, Magyarországon kívül ilyesmire nem volt példa, ugye? Tehát, hogy vagy te tudsz erről, hogy ilyen Kenset Labhez akárcsak hasonló hálózat létezik bárhol? Nem, ez Európában első. Ez óriási. Jó, hát ez eléggé menő. És persze a határa csillagos ég, mert ha végig gondolom azt, hogy mit tudok rólad, hogy mit csináltál az elmúlt néhány hónapban, akkor ugye az van, hogy bizony, még a tavalyi Kensetből, sőt, nem is ez, hanem úgy mondom, hogy emlékezhetnek talán akár a jó emlékezettel megáldott szokolébresztő hallgatók is, hogy már amikor tavaly beszélgettünk abban a gimnáziumban, ahol éppen segítetted ott a lebonyolítást, akkor is mondtad, hogy hát terveztek egy ilyen, csak egy elit Kenset táborszerűséget, ahol a legjobb versenyzőkből verbuválódott gyerekcsapat részt vehet, és valami ilyesmi meg is valósult, és ráadásul talán kicsit túl is lőttetek az eredeti célon, mert tavaly még azt emlegetted, hogy valami hiperkenszetet építenének, de ehhez képest a valóság még ennél is durvább, úgyhogy erről is mindenképp szóljál néhány szó. Jól fölvezetted. Igen, tehát a cél az lett volna, az első cél így az első évben, reális cél, hogy ezek a kenszetek, ezek egy kilométer magasra mennek föl, és mondjuk, hogy akik már... Ja igen, mi a probléma? A probléma az, hogy eddig mindig volt egy nemzetközi forduló, ami egy további cél, további motivációt adott a legjobbaknak. Tehát nem engedtük el őket. És ez ebben a múlt évben, ez... Ehelyett, tehát a nemzetközi forduló helyett, ők az ESA-nak az egyik fellegvárába, az ESTEC-be mehettek ki, ami nagyszerű program, de mégsem olyan, hogy tovább folytassák a munkát, ezt a hihetetlen motivált munkát, és akkor azon gondolkozom, hogy jó, akkor ne az legyen az, hogy fél évig ti
a legjobbak hihetetlen nagyot futottak, majd nem tudom, mennyire kell irodalmat tanulni, hogyan lehetne megfogni. És az egyik ilyen ötlet az volt az, hogy van 9 kilométerre fölmenő rakéta, na akkor az 9-szer jobb, ami mondjuk nem igaz, de volt egy olyan ötlet is az, hogy magas légköri ballon, ami viszont közel 40 kilométerre megy föl, na az már tényleg kezd egy újabb kihívás lenni, mert ott azért már egyre inkább az űrkörülmények vannak. És akkor ilyen nagyon távlati célnak az, hogy hú, de jó lenne, hogyha valahogy középiskolásokat be lehetne vonni igazi űreszközbe. És ezt akkor, tehát majd pár év múlva. Na, ez rögtön megjött ez a lehetőség már ez évben, és a BM vezetésével ugyanis egy NMHH1 nevezetű műhold van fejlesztés alatt. Ennek a fölbocsátási időpontja az jövő év december. Ez egyébként több magyar egyetemmel együtt valósul meg, de a BME vezetésével, és itt jött ez a hihetetlen jó felajánlás az, hogy több modul lehetőséget is adtak. Ezeket a modulokat, ezek nagyságrendileg ilyen 3x4 cm-szer 3 mm-es kis lapkák, ezt teljesen a diákok találhatják ki, és ami nagyon-nagyon jó hír, hogy most már, hogyha jól tudom, több mint 5 modul van mérnöki modell állapotban, tehát már előre haladott állapotban, és itt azért vannak nagyon komoly tudományos mérések is benne, akár például egy gamma detektor, amiből egyébként már Pál András űrkutató már kettőben is részt vett, tehát kettő ilyen már magyar kezekből már került fel az űrbe, most lehet, hogy lesz egy harmadik is, amit középiskolások fejlesztenek. És akkor itt jött az, hogy jó, oké, tehát ők középiskolások, akkor őket hogy lehetne segíteni, és itt jött meg az ötlet, hogy akkor csináljunk Baján, a Bajai Tudományos Ismeretterjesztő Egyesülettel együtt, egy diáktábort, és ez augusztus elején meg is valósult. Egyébként kint volt csak tévé, rádió, stb. Mivel, hogy tényleg először fejlesztettek Magyarországon középiskolás gyerekek űreszközt. Ide egyébként külföldről több kollégámat meghívtam előadóként, mert nagyon-nagyon kell a motiváció és a szaktudás is a gyerekeknek. Úgyhogy tényleg megpróbálunk mindent megadni nekik az, hogy ez a program sikeres legyen, és hát hihetetlenül örülök a BME-nek és az NMHH-nak ezen felajánlásához. Na hát egyébként emlegetted is a külföldi kollégákat, és most emlékszem, hogy múltkor szóba is hoztad, hogy ha megnézzük például azt, hogy amikor te a James Webb űrtávcsőn dolgoztál, akkor abban is nem egyedül voltál magyar, viszont például te is német színekben, a másik magyar az angol színekben, stb. Dolgoztak, tehát annak ellenére, hogy nyilván jelentős mértékben hozzájárultatok a Giga Project sikeréhez, valójában ezt ugye nem magyar színekben tettétek a szószoros értelmében, hanem, ahogy ez persze érthető is, ilyen nagy német, angol, amerikai intézményekhez kötődve, ugyanakkor persze stratégiai célként a kisebb méretű és kisebb gazdaságú országok is egyre inkább az űrtevékenység felé kacsintgatnak, mert hát egyértelmű, hogy a jövő technológiája az nagyban fog kötődni, és már most is nagyban kötődik az űrhöz. Na mit akarok ebből a hosszú felvezetésből kihozni? Azt, hogyha most itt vannak ezek a rendkívül tehetséges gyerekek, ugye 10 évesekről beszélünk, mit gondolsz, hogy ilyen élmények érik őket, hogy már középiskolás korukban részt vesznek egy műhold fejlesztésében, meg fölküldenek kenszeteket, meg mit tudom én, eljutnak az ESA ilyen-olyan űrközpontjába, tehát, hogy mi a stratégiai cél? Most azon túl, hogy persze legyenek okos gyerekek, meg ügyesek, meg minden, de hogy van valami olyan motiváció is ebben, hogy itt a magyar űrtevékenységet így helyben tartsák? Vagy ez igazából lesz túllő ezen a projekten ez a kérdés? Mit gondolsz erről? Ezt inkább a véleményedre vagyok kíváncsi.
gyorsan mondjuk neveket is, tehát igen, tehát hárman dolgoztunk a James Webb Miri műszerén, magyarok, Gáspár András, ő amerikai színekben, Tamás László, ő brit, én meg német színekben, ugyebár. És igen, tehát ez az alatt a 15 év alatt is megpróbáltam minél több dologba bevonni magyarokat, ugyanis kell ez a tudás. És jelen pillanatban, ezt még egyszer elmondom, ez a verseny és ez a laborhálózat, ez nem azért alakult, hogy több ezer űrkutató kellene Magyarországon. Nem, ez egy nagyszerű eszköz megfogni a gyerekeket. Édesapám mindig azt mondta, hogy a gyerekeket minél előbb meg kell fertőzni a tudomány szeretetével. Tehát az alapvető cél az ez, minél több gyereket megfogni, és ők minél több irány, nagyon-nagyon sok irányba el tudnak innen menni. De a másodlagos cél az tényleg az, amit mondtál, tehát egyébként mai nap is egyenként nagyon-nagyon-nagyon jó szakemberek jönnek ki az egyetemekről Magyarországon, majd ugyanígy egyenként szállingóznak el külföldre. Miért? Ugye nem kell távol nézni, ezt már sokszor így elmondtam, én is ilyen vagyok. Én is 16 éve ugye Németországban élek. És miért? Lehetőségek miatt. Azért, mert ott vannak azok a lehetőségek meg, amik ahhoz kellenek, hogy valaki űrkutatással foglalkozzon egy ilyen magas szintű programban, tehát ilyen flagship missziókban. Jelen pillanatban egyébként a magyar űrkutatás abszolút nem rossz, kifejezetten nagyon jó, de nagyon-nagyon-nagyon erős cégek vannak, olyan szaktudás van Magyarországon, nagyon sok olyan szaktudás, ami máshol nincsen meg a világon. Viszont továbbra is csúnya módon azt kell mondjam, az, hogy beszállítók vagyunk. Az, hogy egy saját nagyon nagy ilyen programba, akár egy komplett műszer szinten beszálljunk, ennek nincsen meg a lehetősége. Tehát ki kell egy olyan generációt nevelni, és ezt hol kell kezdeni, minden ilyen nagy dolgot hol kell kezdeni a gyerekeknél. Ki kell nevelni egy olyan generációt, akinek viszont már lesz. És én azt mondtam egyszer egy űrkutató barátommal beszélgetve, hogy most ugye már egyenként jönnek ki, és egyenként mennek el az emberek. Viszont hogyha megoldanánk azt, hogy tucatjával jöjjenek ki ezek a igen, nagyon-nagyon-nagyon erős egyetemista, végzett egyetemisták. Na, ők már lehet, hogy nekik nem kell elmenni külföldre, mert a saját maguknak a lehetőségeit meg tudják teremteni. Tehát ez egy másodlagos cél. Igen, és tényleg azért marhára nem mindegy, hogy két-három gyerekről beszélünk, vagy gyerekek tucatjairól. Pontosan. És ide kötődik, hogy éppen a napokban hallottam egy előadást arról, hogy a nagy múltú, tehát a lényegében a 19. század vége óta létező középiskolai matematikai lapok, vagyis kömal, aminek a feladatait több, még mi is oldogattuk szerintem gyerekkorunkban, hogy ez persze még mindig megy, de hogy például a most beérkező feladatoknak a száma, az hát lényegében az elmúlt 10 évben folyamatosan csökken, most már lényegében egy-két kézen megszámolható, hogy hány olyan gyerek van, akik ilyen igazán magas pontszámokat érnek el, ami persze töredéke annak, mint évtizedekkel ezelőtt volt, ami persze nem is meglepő olyan értelemben, és ezt el is mondta egyébként a Kömál fizika rovatának a felelős szerkesztője, hogy hát azért, mert annyi minden van, ami a természettudományos oktatásban, meg népszerűsítésben is verseng a gyerekekért. Tehát most már annyi minden van az interneten, annyi lehetőség van, amelyek egyike például a Kenset is, és tényleg úgy tűnik, hogy hát valamelyes talán úgy festhet, hogy az ilyen klasszikus, oldjuk meg fizika-matek feladatokat jellegű oktatási tevékenységnél nagyságrendekkel effektívebbnek, és ahogy mondtad, a megfertőzéshez, amit édesapád ilyen jól megfogalmazott, a tudománnyal való megfertőzéshez úgy tűnik, hogy a mostani világban tényleg nehéz ennél egy jobb módot kitalálni, mint hogy tessék, te is csinálhatsz valamit egy rakétára, ami fölmegy az űrbe, vagy majdnem oda. Akár oda is, ugye, mint ahogy ezt az NMHH1 esetében ez meg fog történni. Van még egy ilyen gondolat, amit nagyon fontos erre így reagálnom, az, hogy az iskola
Nem a, nagyon sok gyerek megkérdezte azt, hogy milyen iskolába kell menni. Az iskola az valójában csak alaptudást ad, de nem az leszel, amit az iskolában tanulsz. Az leszel, amit otthon, még a szabadidődben is csinálsz. Ezért nagyon-nagyon fontosak ezek a programok. Ezeknél a programoknál a gyerekek belekerülnek egy olyan, nem is tudom, hogy mondják ezt magyarul, egy olyan flow-ba, így bekerülnek egy ilyen csőbe, hogy szinte nem tudják abba hagyni a fejlesztést, és pontosan ezekből lesznek azok a, ebből lesz az a tudás, ami későbbiekben igazán értékes. Az iskolában csak az alapokat kapják meg. Na, tehát még egyszer kiemelve, tehát azért nagyon-nagyon fontosak ezek a, mondjuk úgy, hogy iskolán kívüli nagyon-nagyon vonzó programok, mert ebből lesz az igazán erős tudás. Igen, hát el is mondtad még régebben, még amikor James Webbről beszélgettünk, hogy gyerekkorodban neked mindig Mész Galadár volt az egyik ikonod, aki ugye nem azt látjuk a filmben, hogy ő egy éltanuló, élfelelő vagy akármi, hanem pontosan azt, hogy otthon miket mindig bütyköl, és nyilvánvaló, hogy te is ilyen gyerek voltál annak idején, gondolom. Ez így van, ez abszolút így van. Na jó, oké. Na most még itt a vége felé közeledve a kis beszélgetésünknek, azért mindenképpen szót kell ejtenünk még valami másról is, ami azért azt hiszem, hogy valami olyasmi, amiről te talán többet beszélhetsz, mint én. Hát itt rögtön, annak idején, amikor én voltam úgymond a James Webb magyar hangja, akkor volt egy ilyen szállóige mondatom az, hogy na, és akkor erről többet nem beszélhetek. De igen, tehát azért nem beszélhetünk, mert hogy titoktartásit írtunk alá, de egy nagyon pontosan megfogalmazott mondatot elmondhatok, és ez a Hunor programmal kapcsolatos lesz, ami ugyebár... Ami a Hungarian to Orbit, vagyis a következő magyar űrhajós jelenleg jövő évre várt repülésének az előkészítése. Ugye? Na, tehát azt is elmondhatom, hogy ebben Hetlen Károly mellett te is benne vagy, és a mondat, amit így föl kell olvassak, az, hogy nagy eredményekkel kecsegtető együttműködést kezd körvonalazódni. Tehát hivatalosan így mi köztünk és a Hunor között. Én nem Detre Őrsként vagyok benne, hanem a Kenset Labként vagyok ebben a programban benne. És hát miért? Azért, mert valójában a Hunor is, a Hunornak is szerintem, legalább én szerintem a legnagyobb potenciája, az pontosan így az outreach a gyerekek felé. Tehát a gyerekeknek a motiválása az, hogy igenis ott van fönt valaki, aki magyar, és az ISS-en dolgozik. Na jó, és a jelen pillanatban ugyebár már kint képzik őket. Így van, ez sem titok, és... ugye ez mind fönn van az interneten, tehát lehet őket követni, hogy Houstonban éppen ételeket kóstolnak, meg készülnek föl arra, hogy mi van az ISS belsejében. Kapu Tibor és Cserényi Gyula már kiképzés alatt van. Úgyhogy körülbelül ennyit mondhattunk erről el. Amit még nagyon fontos elmondanom, hogy ugyebár ezt már elmondtam, hogy ez egy alulról szerveződő társadalmi összefogás formájában van ez a laborhálózat, tehát nagyon-nagyon sok önkéntes, most már közel 100 ember van ebben a dologban, és el kell mondjam azt, hogy ez csak akkor lesz igazán sikeres, hogyha minden emberhez eljut, és aki csak tud a lehetőségeivel, vagy a szaktudásával segít. Tehát én magam részéről az űrkutatói tapasztalatom, az csak egy nagyon-nagyon pici szegmense annak, hogy ez sikeres legyen, tehát kellenek segítők, marketing, PR, nem tudom, rendezvényszervezés, akár jog, vagy grafikai, vagy csak akár különböző kapcsolatok irányába. Tehát, hogyha valaki úgy gondolja, hogy tud segíteni, vagy szeretne segíteni, mert nagyon sokszor megkérdezik, de hát én hogy tudok? És én visszakérdezek azt, hogy te mivel tudsz segíteni? Akkor keressen föl, és megbeszéljük azt, hogy miben tud segíteni. És volt is erre precedens, mert nagy örömmel mondom, hogy a Szokol ébresztőben már egyszer elmondtál hasonló dolgot, és volt is olyan hallgatónk, aki azonnal... Több is. Így van. És nagyon-nagyon értékes, tehát már a Szokol ébresztőből már nagyon értékes segítőket kaptunk, és hát remélem, hogy ez most is így lesz. És aki szeretne ilyen módon
üzenni, vagy jelezni a csatlakozási szándékát, persze a Sokolébresztő e-mail címére jelentkezhet bátran, ami ugye nem más, mint a sokolebresto@gmail.com. De nyilván hozzád is fordulhatnak közvetlenül, nyilván a Kenszett Lebet is valamilyen módon nem csak rajtam keresztül, hanem közvetlenül is elérhetnek. Erre mi a módjuk az illetőknek? info@kenszettleb.hu. Igen. És nem csak segítők kellenek, helyszínek is, tehát ezt azért kiemelem. Na már még minden kell. Ahol van, mi a helyszín minimum? Ezt még gyorsan elmondom, mi a helyszín minimum. Tehát ahol van egy 3D nyomtató, ahol van egy forrasztópáka és egy nagyon-nagyon-nagyon motivált ember, az már önmagában a helyszín. És mi az előnye? Az, hogy ezt sem mondtam el, az, hogy minden egyes helyszín eléri minden másik helyszínnek az infrastruktúrális lehetőségeit, ami nagyon sokszor nagyon-nagyon high-tech készülékeket jelent. Ezt meg későbbiekben gyorspostával fogjuk egyébként összekapcsolni. Például Debrecenben, az egyetemen, csak egy példaként, van lézervágó, ami még fémet is lehet, sőt, vízsugárvágó, sőt, egy komplett prototípus elektronika gyártó berendezés robotikus beültetővel. Szóval hihetetlen lehetőségek gyűltek össze, ezeket kell majd tovább gyűjtögetni a következő években. Jelentkezzen mindenki bátran, aki akármit hozzá tud ehhez tenni. Igen, mert azért tényleg egy laborhálózat, meg minden, tehát igazából még az ilyen segédmentort, vagy mit tudom én, micsoda, vagy sőt, a fizika tanár közösséget is valamilyen módon föl kell egy kicsit erre készíteni. Tehát nem csak a gyerekek igényelnek valójában segítést ez ügyben, hanem igen, a felnőttek is. Szóval igazából, ahogy nő a laborhálózat, és hát nőjön jó nagyra, nyilván azzal hatványozottan nő az is, hogy mennyi újabb erre van szükség ehhez. Akik persze, ahogy mondtad, szerelemből alulról jövő társadalmi kezdeményezés tagjaiként csinálják ezt a dolgot. Ezt így lehet csinálni, és reméljük, hogy ez... Eddig is úgy érzem azt, hogy amit fél év alatt sikerült elérni, az nagyon nagy. Annak ellenére, ezt így, hát csak elmondom, tehát annak ellenére, hogy még januárban azt mondták nekem, hogy ilyen Magyarországon nem fog működni, mindenki a markát fogja tartani. És nagyon nem így lett. Az a lényeg ilyenkor, hogy elmondjuk az embereknek, hogy egy ilyen dolog, aminek ilyen nagy hatása van a következő generációra, igenis lehetséges. És igenis lehetséges, akár politikai nézetektől, vallástól, mindentől függetlenül összefogni nagyon-nagyon sok embert, nagyon-nagyon sok lehetőséggel, és nagyon-nagyon sok tudással egyetlen egy közös célért, és mint ahogy ezt már egyszer elmondtam, a következő generációért. Hát ez gyönyörű zárszó volt a témához, úgyhogy nagyon szépen köszönöm a beszélgetést, és további sok sikert kívánok. Természetesen a Kenszettre és a Kenszett Labre még vissza fogunk térni az év során nyilvánvalóan, és akkor majd mondjuk már tavasszal már lehet a tapasztalatokról beszámolni. Nagyon kíváncsi vagyok, hogy mi sül ki ebből, és tényleg szerintem mindenki számára nagyon fontos ez, amit így magadra vállaltál, meg hát amit a Magyar Asztronautikai Társaság is magára vállalt. Köszönöm szépen Őrsnek a beszélgetést, és a hallgatóknak meg az előre is a lelkesedést. Igen, ez volt tehát a felvétel, és hát ne feledjétek akkor, tehát, hogy a Highlights of Hungary-n még egyébként erre a Kenszett Lab izére is lehet még szavazni, hogy ez milyen jó dolog, akármi legyen is ez. Na, és persze több info van a kenszettlab.hu-n, és ugye a kenszettverseny.hu-n is, múltkor ezekről már volt szó, na most már aztán már tényleg több Kenszett nem lesz, meg az adásidőnk is véget ért, viszont azért még besúvasztok egy programajánlót, ugye ez azt jelenti, hogy október 10-én én Atomoktól a csillagokig előadást tartok az ELTE-n, ezek ugye nyilvános és az interneten is közvetítik. A Szaturnusz hatszögétől az exobolygók időjárásáig bolygó légkörök kutatása a helyszínen és a laborban, szóval akit érdekel, az az atomchill.elte.hu-n
nézelődhet, hogy hogy is van az, ugye tök jó előadások vannak, Dávid Gyula, Tímár Gábor voltak eddig az előadók ebben a fél évben, és hát akkor most jövök majd október 10-én én. Na, viszont az adás persze véget ért, az archívumban meg a Parallaxisnak a podcast platformjain mindent meg lehet találni és vissza lehet hallgatni, bár az utóbbiakat majd csak szerdától, és igen, ennyit akartam elmondani máma, úgyhogy mindenkinek jó napot és jó hetet kívánok. Sziasztok! Nem volt elég a tudományból és a fantasztikumból? Olvasd a parallaxis.emtv.hu, lájkold a Facebook oldalunkat, nézd a YouTube csatornánkat, és hallgasd a Szokolébresztőt a Tilos Rádióban. Hamarosan jön a következő rész.